Készen állsz? Nem. Akkor intro. Köszöntünk a csatornánkon, ahol hozzánk betévedő világjárókkal beszélgetünk. Ez egy rendszertelenül megjelenő podcast, amely során a nálunk megszálló vendégeinket villáminterjúvoljuk meg. 10 fix kérdés, mégis meg annyi válasz. Tartsatok velünk, utazzátok be a világot ti is. Akár a saját kanapétokról. Ki vár benneteket? Lilla, És Tamás. valamint vendégeink. Ez itt az Utazók a nappalinkban podcast. Sziasztok! Hatalmas, nagy szeretettel és még nagyobb izgalommal töltve köszöntünk az Utazók a nappalinkban podcast bevezető adásában. Bemutatom feleségem Lillát, engem pedig Tamásnak hívnak. Hello everyone, welcome to our introductory episode of the Travelers in Our Living Room podcast. I'm Lilla and meet my husband Tamás. Még a 2000-es évek elején az olasz, majd a francia körútam alkalmával többször is volt lehetőségem megtapasztalni a helyiek vendégszeretetét. Már akkor elhatároztam, hogy módom lesz rá, viszonozni fogom. De persze nem csak emiatt, hiszen ez egy remek módja az utazásnak, anélkül, hogy elhagyd akárcsak az otthonod is. Back in the early 2000s, Tamás had the opportunity to experience the hospitality of the locals on several occasions during his Italian and the French tours. He decided already back then that if he had the chance, he would return the favor somehow. But not only because of that, it's a great way to travel without even leaving home. Eleinte még couchsurfinget használtam, majd később felfedeztem a Warm Showers-t, amely kifejezetten a bringás utazóknak kínál alternatív szállás lehetőséget. Szándékosan nem ingyen szállásként fogalmaztam, hiszen ezek alapvető lényege nem is az ingyenes szállás, hanem a személyes kapcsolatok révén a kultúrák megismerése. Számtalan hasonló óta létezik egyébként, például a Be Welcome, Trust Roots, vagy talán az egyik legrégebbi a Servas. Ha te is ismersz ilyet, nyugodtan jelezd felénk, akár kommentben is. At the beginning, he used couchsurfing and later discovered Warm Showers, which offers alternative accommodation specifically for bike travelers. We deliberately do not refer to it as a free accommodation, as the basic point of this is not free accommodation, but to learn about cultures through personal contact. There are many similar sites, such as Be Welcome, Trust Roots, or perhaps one of the oldest, Servas. If you know any other, please feel free to let us know, even in a comment. 3 fontos dolgot kell még rólunk tudni. Én nem beszélek jól angolul. Van 2 örökmozgó gyerekünk, akik szinte lemeríthetetlenek, szóval a felvételek, mint ahogy ez is, éjszaka készülnek. És ami talán a legfontosabb, nem lakunk fő túrakerékpáros útvonalon, Dunamenti kerékpárút, az Eurovelo 6 tőlünk 30 kilométerre van, itt csupán havonta egy-egy felkérésünk van, ezek pedig a Warm Showers-on keresztül. There are 3 other important things you should know about us. One is that Tamás doesn't speak English very well. We have 2 ever-moving children who are like Duracell batteries. Therefore, the recordings like this one are done at night. And perhaps the most important thing is we don't live by a major cycling road. The cycling route along the Danube Eurovelo 6 is 30 kilometers far from us, so we only have 1 or 2 Warm Showers requests a month. Ez az oldal úgy működik, hogy az utazó egy térképen lát bennünket, és ha útba esünk, és szimpatikusnak találja a profilunkat, akkor felveszi velünk a kapcsolatot, hogy megszállhatná nálunk egy éjszakára. Ha mi is szimpatikusnak találjuk, például a korábbi szállásadók vagy utazók véleményei alapján, akkor nincs más hátra, mint előkészíteni a kanapét. The way this site works is that the travelers can see us on a map, come across us and like our profile. They contact us to check if they can stay with us for a night. If we like them too, which we can decide based on the reviews and the feedback of previous hosts or travelers, all we have to do is prepare the sofa. Magának a podcastnek az ötlete még jóval régebben gyökeredzik, olyannyira, hogy még talán nem is voltak ennyire elterjedve. Csak hát annyi mindennel foglalkozunk egyébként, hogy mindig halogattuk, mostanáig.
Szóval mivel az utazókkal úgyis jókat beszélgettünk, szerettük volna ezen tapasztalatokat valahogy megosztani, esetleg még akár motiválva is erre másokat. Koncepció végleg akkor kristályosodott ki, amikor olvastam Illés Adorjánnak a világ körüli útja során Dushanbében ideiglenesen egy tétbe koncentrálódott hosszú távú bringásokkal készített interjúját. The idea of the podcast itself goes back to a long time ago, but we are so busy doing so much that we've always put it aside until now. So as we have good conversations with travelers, we wanted to share these experiences somehow, perhaps even motivating others to do the same. The concept was finally crystallized when Tamás read an interview with Adorján Illés during his trip around the world in Dushanbe, with long-distance cyclists temporarily concentrated in one space. 10 fix kérdés, mégis meg annyi különböző és különleges válasz. Az interjúk angolul zajlanak, úgyhogy a legnagyobb fejtörést ezen interjúk magyarosítása okozta, emiatt külön angol és külön magyar-angol csatornát hoztunk létre. Az angol verzió ugye nem kérdéses, a magyar verziót pedig végül hasonlóan fogjuk megvágni, mint ezt a mostanit, tehát az angol szöveget magyarul is felmondva, így reményeink szerint akár még nyelvtanuláshoz vagy gyakorláshoz is alkalmazható lehet majd. 10 fixed questions, yet so many different and unique answers. The interviews are done in English, so it was difficult for us to decide whether to translate these interviews into Hungarian or not. For this reason, we created a separate English channel and a separate Hungarian English channel. We were not in doubt about the English version, however, the Hungarian version will eventually be edited in a similar way to the current one, with the English text in Hungarian, so hopefully it can even be used for language learning or practice. Mielőtt bemutatjuk az első vendégünket, készültünk még meglepetéssel. Még mindig bevezetésként készítettünk 2 interjút. Sok nyugatról érkező vendégünk ugyanis ugyanattól a családtól jött, hát így egyértelmű volt, hogy felvesszük velük a kapcsolatot. Ők csupán szállásadók, úgyhogy meginterjú voltunk egy közeli ismerősünket is, akinek több tapasztalata is van vendégként, ráadásul velünk ellentétben ő fő túra útvonalon él, amiatt van olyan időszak, amikor naponta akár több felkérést is kap. Before we introduce our first guest, we have a little surprise for you. Still as introduction, we did 2 interviews, one with a family from whom many of our guests from the West were coming, so it was obvious we wanted to contact them. They provide only accommodation, so we also interviewed a close friend who has more experience as a guest and who, unlike us, lives on the main cycling road, so there are times when he gets several requests a day. A podcast részének megjelenése nagyban függ a vendégeink számától, valamint a vágásra szükséges szabadidőnktől. Köszönjük, hogy meghallgattatok, és reméljük felkeltettük az érdeklődéseteket, mert már nagyon vártunk rá, hogy sikerüljön beindítani. Ha érdekesnek találjátok, kérlek iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le a következő adásról, és bátran kommenteljetek, lájkoljatok, és osszátok meg ismerőseitekkel. The number of podcast episodes depends a lot on the number of guests we have and the amount of free time we have to edit them. Thank you for listening. We hope you have got interested in our podcast because we've been waiting for a long time to run this project. If you find it interesting, please subscribe so you don't miss the next episode. Feel free to comment, like and share with your friends. Hamarosan jelentkezünk, sziasztok! We'll be in touch soon. Bye bye! Bye bye!